És akkor Orcsa itt van. Tanévünk legnagyobb ünnepén nagy tisztelettel és szeretettel köszöntjük a 18 végzős tanulókat, a gyermekeinkre méltán büszke szülőket, meghívott vendégeinket, iskolánk valamennyi munkatársát, tanulóját és minden kedves jelenlévőt. Valahol diákjaink nagy izgalommal készültek erre a napra. Fogadják sok szeretettel erre a különleges alkalomra készült műsorukat. A Harsányi Hunyadi Mátyás általános iskolától búcsúzik Arnóczky Áron. Bertalanovics Rebeka. Mihalics
Spiság Levente Ferenc. Székely Bence. Szonda Iborka. Szűcs Péter András. Balázscsek Roland. Mereckei Ervin. Mielőtt elkezdjük műsorunkat, arra kérem önöket, hogy mobiltelefonjaikat némítsák le, majd az ezt követő néhány percben készítsék el fotóikat. Műsorunkról az iskola videó felvételt készít. Kedves iskolánk, tanáraink, iskolatársaink, kedves vendégeink, kedves drága szüleink! Várva várt, mégis nehéz nap számunkra a mai. Néhány évvel ezelőtt még irigykedve néztük idősebb diáktársainkat ballagásokon. Akkor még nem gondoltunk arra, hogy ez a nap egyszer számunkra is eljön. Nem gondoltunk arra, hogy egyszer mi is itt ülünk majd kísért szemekkel ennek az ünnepnek a középpontjában. És akkor még arra sem gondoltunk, hogy ezen a napon lezárul életünk egy szakasza. Nagyon vártuk, és csak az utolsó napokban éreztük át igazán, hogy mennyire biztonságban voltunk itt. Ismertük tanáraink szokásait, iskolánk rendjét, tudtuk, kihez fordulhatunk segítséget, mit hol találhatunk, kiben bízhatunk. Otthon voltunk. A mai nap döbbentett igazán minket rá arra, hogy itt az idő, mennünk kell.
Ma búcsúznunk kell tanáraitól, társaitól, iskolánk feleitől. Most, hogy végigjártuk a virággal feldíszített tantermeket, sok-sok kedves emlék jutott eszünkbe. 8 évvel ezelőtt kisavadásokban lett iskolások, nagy izgalommal léptük át az iskola kapuit. De a tanítónénik feltű szeretettel fogták meg kezünket, segítségükkel elsajátítottuk a betületés tudományát, az olvasás titkát, és bevezettek a számunkra egy terménybe is. Márti néni szeretete akkor is velünk volt, ha ő maga nem is tudott velünk lenni. Aztán nem sokára felsősök lettek, új tanárokkal, új környezettel, új összetásokkal ismerkedtünk meg. Voltak, akik mentek, mások jöttek, vagy visszajöttek. Tudások gyakorlók, új növekedtek, mások lettek a céljaink, mások gondjaink, és az időben csak ment. Most itt állunk Barlagó 8-osokként. Az együtt eltöltött hosszú évek emlékei kamerognak bennünk. A versenyek előpróbái, a kirándulások, táborozások vidám pillanatai, a játékok izgalmai. Feleletek, dolgozatok, szívdobogtató próbatételei. Meg annyi vidám és szomorú emlék.
Köszönjük szeretetüket, türelmüket és nezzetlenségüket. Köszönjük, hogy elnézek voltak csintevéseinket. Fogadják hálánk, megbecsülésünk, tiszteletünk és szeretetünk jeléül néhány kedves sort. Hihetetlen, már ballagok, jó iskolán búcsút mondok. Eltelt 8 év, s itt most vége, új helyszín lép a helyére. De arra, mit itt tanultam, építetek rá biztosan. A tarisznyám most már tele, bártan indulhatok vele. Ez aztán az útra való előkapni megnyugtató. Alapjaim már megvannak, s jöhetnek rá majd a falak. És amint kész lesz az épület, megköszönni visszajövök. Addig is megígértem, iskolámat nem felejtem. Menet közben is betérek, és lesz, hogy tanácsot is kérek. Mert jól tudom, hogy ti rátok ezután is számíthatok. Köszönöm a sok türelmet, biztatást és szilárd hitet, útmutatást, s a sok jó szót, megszidót és megbocsátót. Kívánom, atyám, ne fogyjon, hanem inkább sokasodjon az erőtök és hitetek, melyet tovább segítettek jóra vágyó gyermekeket. Kiváltságosan szép, de nehéz és különlegesen felelős hivatás a pedagógusé. Ott áll az élet mindig tiszta forrásának, és gyönyörködhet a gyerekek amatlan szépségében. Bármilyen sok rosszat is lehet a felnőttek világában, mindig újra mélytéveszett benne az, hogy a gyerekek okosabb, megfontoltabb és igazabb felnőttek lehetnek a szülők nemzőjékének. A tanító szíve nem csupán tudást ad, hanem szeretetből van arányfonalat, ahol hit, remény és türelem a mérték, ott nő fel a boldog, közös nemzedék. Kedves technikai dolgozók, búcsúzok önökkel is, hiszen átterben mindig ott voltak. Munkájukkal biztosították számunkra azt, hogy rendes, tiszta környezetben tölthessük el a tanítási napokat. Köszönjük!
úr a következő néhány gondolatot. A kék madarat nem kell távoli országokban keresni. A kék madár mindig velünk van, ha szeretjük egymást, és örülünk az élet legkisebb ajándékainak is. De mindig elrepül, ha bántjuk egymást, ha irigykedve figyeljük a mások örömét, mert a kék madár maga a boldogság, és karitkálja az emberi szív. Július van, a kék, a zöld fű, és nektek való diákoknak a búcsúzás ideje. Búcsúzás a 8 évig otthont adó iskolától, búcsúzás tanáraitoktól, diáktársaitoktól. Hosszú lenne felsorolni azt a sok-sok élményt, amelyben veletek együtt részünk volt. Őrzünk kellemes szép emlékeket, a nyári táborok kirándulások élményeit, a sportversenyek megfutballcsaták izgalmas pillanatait. Gondolom vidám diákéveket töltöttünk együtt. Diákok maradtok, zártak között végekből, de a kis tanulókból majdnem felnőttek kívántok, és új iskolátokban is helyet kell állni. Kívánjuk, hogy új közösségetekben is jól érezzétek magatokat. Sikerrel vegyétek az előttetek álló akadályokat. Becsületesen és emberségesen viselkedjetek a nehéz helyzetekben. Ne felejtjétek. Mindig szívesen várok vissza benneteket. Előtted a nagy feladat, örökösönt kezdete. Kívánom, hogy bátor, erős legyél, majd játszva tudjál megbírkózni velem. Az élet nem habostorta, nem kényeztet babusgat, megküzdeni minden jóért, nem másnak kell, csak is mindig magadnak. A nap fényesen ragyogja be életedet utadon, legyen benned szorgalom és kitartás, hogy a nagybetűs életben sose kelljen csalódnod. Most, amikor átadjuk nektek iskolánk zászlaját, kívánjuk, hogy tetteitekkel, cselekedeteitekkel szerezzetek méltó új érdemeket iskolánknak. Legyetek mindig vidámak, törekvőek és jó lelkűek egymáshoz. Megígérjük, megőrizzük az együtt töltött évek emlékeit, és jó szívvel térünk vissza hozzátok. Most pedig kérünk benneteket, vegyétek át tőlünk az zászlót. Ígérjük, hogy méltó volt az új leszünk az zászlónak. Tanulmányainkban, céljainkban követni fogunk benneteket. Reméljük azzal, hogy elvallottok, nem felejtetek el a Harsányi Gyedi Mátyás általános iskolát. Sok sikert kívánok az elkövetkezendő tanulmányaitokhoz és az életetek további alakításához is. Éveken át gondja volt ránk, javítgatta sok-sok hibánk. Bővítette a tudásunk, mentegetett, ha hibáztunk. Befejeztük a tanévet, köszönjük a segítséget. Búcsúzunk, de nem felejtjük, tanítását megjegyeztük. Arra kérjük utoljára, gondoljon majd az osztályra. Minden gondot elfelejtsen, csak a szépre emlékezzen. És most búcsúzzunk el társaim, idők végére értünk, a jövendő csapásain indult tétova léptünk. Mi vár ránk majd? Siker? Kudarc? Ki tudja, de ne csüggedj. Ha bátor vagy, megedz a hard, szemed a célra függeszt. A fecske, a gólyasztányra kap, hogy messze útra keljen. A vágy nekünk is szárnyat ad, erőt, hogy felemeljen. Készülj, hívj vár a messzeség, indulj reménnyel, hittel. Az elhitott cél messze még, de majd eléred, hidd el. Szép és csendesen,
ügyes. Nézd most itt az erre, kémnek is itt arra, te oldalt tedd, de próbálj a lövési emlékezetedbe, milyen hasítálnak, mi jutott eszedbe. Élsz már, vagy leszállsz, mondod az egészet, kiadnál inkább az érzelős beszédet. Ugord a témát, a felállítás nem kell, pedig téged köszönöm, hogy te ennyi ember. Ne parázd, ez volt az utolsó csengő. Most belegondolsz, egy kicsit ijesztő. Manaptól nem kell már a suliba menned. Persze 600 kérdés kavarog most benned. Nézz szét utoljára a látványt jegyezve. Figyeld a fölös út, a táblát, tanterre. Menj az ebédlőbe, mász a bordás falra, rúggolt a kapuba, többé nem jársz arra. Ne sürgősd az időt, értékeld a percet, sok szép régi emlék kap most új értelmet, és ha nem is kell a szirupma az a szöveg, tanáraid felé egy köszönöm jöhet. Bárhogy tiltakoznál, bárhogy ellenkeznél, egyre tisztul a kép, te itt már végeztél. S bár nem menő ma még vissza-vissza nézni, jó lesz a gyerekkort később megidézni. Ne feszülj rá nagyon, halld el most a csendet, boldog első napja, lesz szempontból kezdet. Örülj a virágnak, örülj a barátnak, biztonságot nyújtó régi iskolának. Drága szüleim! Szeretett gyermeketek, akért olyan sokat tettetek az elmúlt 14 év alatt, távolodik tőletek. Egy olyan úton tesszük meg az első lépéseket, ahol megpróbáljuk megvalósítani elképzeléseinket és megtaláljuk céljainkat. Legalábbis közelebb kerülünk hozzájuk. Megtanulunk felelni döntéseinkért, tetteinkért. A változás, amely az aranyos kiselsőssel kezdődött, egy nehezebben kezelhető, szerethető kamaszkoron át vezet a középiskolás éveket. Bármennyire is szeretnénk nagynak tűnni, szükségünk lesz továbbra is a támogatásotokra, a bíztatásotokra, az együttérzésetekre és a korholásotokra is. Köszönjük, hogy az általános iskolás éveinkben segítettetek bennünket. Anyukám, szeretnék kötni néked csokrot, szeretnék az égről hozni hozzá csillagot. Szeretném kérni a fáktól az erdő nyugalmát, belefőzni mezelét, gyümölcsöt lapát. Tennék bele tőlem egy kis huncutságot, szalagja a csokornak nem egy beteljesült távol. És középre tenném a pillanatot, amelyre azt mondod, neked a legtöbb boldogságot adott. Ragyogjon egy csokor borúsabb napokon, nehéz időkben mosolyt arcodra csaj. Drága anyukám, köszönöm neked, hogy éleltek a te boldog gyermeket. Drága édesapám! Most hozzád szólnak a sorok, hogy mennyire szeretlek, egy mérhetetlen dolog. Mellettem vagy, míg elválaszt is több ország, de senki közeli ember nem érhet fel hozzád. Tudd meg, számomra mindig te leszel a legnagyobb ember, még már meg is előznek a termetemben. Sosem tudom meghálálni, amit értem teszel, de talán köszönetet mondhatok ezzel a verszel. Te vagy az, aki veled van, ha egyedül érzem magam. Hidd el, mikor írok, nekem is elakad a szavam. Kérlek, mindig maradj itt, akármi történjen. Édesapám, te segítesz át minden örvényen.
Ilyen az év, ami rám tekint, amint egy gyermek játszik egy játszótéren, egy felnőtt rálegyint. Csak egy kicsit gyere odébb, csak egy kicsikét legyél vér. Csak egy kicsit olyan, mint a felnőttek, mert az rendre szép. Ha álmodtalakon szürkén nézem, csak bólogatnak rám, pedig a rajtra készen ének egy kis bíztatásra vár.
igazságot csak az bírja el, aki elosztja. A fény csak abban válik áldássá, aki másnak is ad belőle. Amit szerzel, amit elérsz, amit tudsz, amit átélsz, oszd meg. Amiből másnak nem adsz, legyen az arany iszapal válik. Felelős vagy minden emberért, aki veled él, és el kell számolnod minden fillérrel, amit magadra költesz. Minden örömmel, amit magadhoz vettél, és minden boldog pillanattal, amit magadnak tartottál meg. Most eléd és élj, mert a világra tiéd.
üresen áll a fészek, csak álom volt a szép diákvilág, s mint a fecske alkonyati szélben, ma szárnyat bont egy sereg diák. Tisztelt vendégeink, kedves szülők, kedves kollégáim, kedves ballagó nyolcadikosok! Ady Endre híres magyar költőnk szavaival köszöntelek benneteket. 18 végzős diákunk költötte ma magára a búcsúzás, útnak indulás jelképét, a ballagási tarisznyát. A ballagás továbbhaladást jelent. Most mégis megállunk pár percre, és visszatekintünk az elmúlt esztendőkre. Arra a 8 évre, amely látványos változásokat hozott számotokra. Amikor beléptetek e falak közé, bátortalan, megilletődött kis diákok voltatok. Most kamaszokká serdülve léptek ki innen. Hétfőn, amikor a szerenád alkalmával levetítettük az itt átélt események képeit, ti lepődtetek meg leginkább 8 évvel ezelőtti önmagatokon. De mi még emlékszünk rá, amikor félszeg kis elsősökként átléptétek az iskola kapuját. Az elmúlt 8 év alatt nem csupán nagyra nőttetek, de formálódott személyiségetek, gazdagodott tudásotok is. Bár még éveken át diákok lesztek, a mai nappal életetek egy fontos és meghatározó szakasza lezárul számotokra. A ballagásra készülve sok emléket idéztünk fel. Első tanítónénitek, barátnő Ceglédi Márta, Márti néni kedvességét. Ő rakta le az alapokat, az ő vezetésével ismerkedtetek meg a betű és a számok világával, és kezdtétek el felfedezni a tudás titkainak birodalmát. Hálás vagyok, hogy ezeknek én is részese lehettem, nem csak az intézmény vezetőjeként, hanem titeket tanító pedagógusként is. Szeretettel gondolok vissza az együtt töltött tanítási órákra, sétákra, kirándulásokra. Az első és a második osztály békés, boldog napjai után azonban szembe kellett néznünk egy nehéz helyzettel. Márti néni harmadikban nem kezdte meg velünk a tanévet. Ezúton is köszönöm Bigfalvini Gulyás Ildikó néninek, aki erre az időszakra vállalta, hogy az osztályfőnökötök legyen. Közösen imádkoztunk minden nap a gyógyulásért, küldtük a bátorító képeket, üzeneteket. Ezt a kihívásokkal teli időszakot még tovább nehezítette a Covid miatti online oktatás, de ezzel is megbirkóztunk. Imáink meghallgatásra találtak, és a 4. osztály kezdetére Márti néni is visszajött. Aztán a felső tagozatba lépve új osztályfőnököt kaptatok, Jakubás László tanár urat, Laci bácsi, aki 4 éven keresztül egyengedte utatokat. A 8 év alatt voltak változások az osztály életében. Volt, aki jött, volt, aki elment, olyan is volt, aki elment és visszajött. Szeretettel fogadtátok az érkezőket, és úgy gondolom, mindenkinek sikerült beilleszkednie, felvenni az osztály ritmusát. Igazi osztályközösségi kovácsolódtatok. Amit az általános iskolás évek alatt ebben az intézményben nyújtottunk nektek, és ahogyan ti ezt tehetségetekhez és szolgálmatokhoz életen elsajátítottátok, alapja lesz annak az építkezésnek, amely remélhetőleg mindannyiótoknál millió néhány évig folytatódik. Szeptembertől mindannyian közösségre kerültök. 7-en gimnáziumban, 11-en technikumban folytatjátok tanulmányokat. Kedves kollégáim, olykor nehéz, de egy örömteli feladat volt most valamú diákoknak idáig eljutatni. Köszönöm, hogy következetes munkával, sok-sok türelemmel a tudás megszerzésére, megbecsülésére ösztönöztétek őket. Köszönöm mindazt a törődést, szeretetet, aggódást, amit az itt töltött évek alatt kaptak tőletek. Mi pedagógusok évről évre hallgatunk, számos gyermeket tanítunk, a különlegessége mégis abban rejlik, hogy tudjuk, minden diák egyedi és megismételhetetlen. Pedagógus pályán legszebb állomása évről évre a ballagás, amivel lezárjuk az itt eltöltött éveket, és útnak indítjuk
végzős diákjainkat. Most szeretnénk szólítani azokat a diákokat, akik kitűnött teljesítményükkel kiérdemelték, hogy vallalási ünnepségünkön megjutalmazzuk őket. Szeretném szólítani Imre Annát, aki kitűnő tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért szorgalmáért jutalommal részesült. Ebben a tanévben, hanem 8 éven keresztül kitűnő tanulmányi eredményt ért el, ehhez külön szeretnék gratulálni. És szeretnék ezt az emlékplakettet is átadni. Ebben az évben ünnepeltük iskolán művelvételének 30. évfordulóját, a múlt csütörtökön volt egy csodálatos jubileumi ünnepségünk, és ha visszaemlékeztek rá, ott elhangzott, hogy 30 évvel ezelőtt, amikor a névfelvételi ünnepség volt, akkor az aulában egy dombormű is átadásra került Borsos István szobrászművész domborműre. Ennek a domborműnek a kicsinyített mása ez a plakett, és 30 évvel ezelőtt az iskola tantestülete úgy döntött, hogy az a diák, aki 8 éven keresztül kitűnő tanulmányi eredményt ért el, a vallalási ünnepséggel részesül ebben az emlékplakettben. Sok szeretettel gratulálok annak. Szeretnék szólítani Székely Bencét, aki ebben a tanévben kitűnő tanulmányi eredményt ért el, példamutató magatartással és szorgalommal rendelkezik. Még a futásbajnokságon végzett kitartó és kiváló tanulmányi munkáját értesítalommal részesül. Hallottából a másik olyan diák, aki 8 éven keresztül kitűnő tanulmányi eredményt ért el, és ő is részesül a mindenki emlékletben, sok szeretettel gratulálni. Szeretettel gratulálni Bertalan és Rebekának, aki 8. osztályban kitűnő tanulmányi eredményt ért el. Rebeka is kiemelkedő tanulmányi eredményt nyújtott az elmúlt 8 évben. 2 olyan tanév volt, amikor nem sikerült kitűnőre a bizonyítvány csak levesre, időjeletével csakot. Nagyon köszönjük neked, Rebeka, a 8 év alatt nyújtott kiemelkedő kulturális közösségi munkára, sok sikert kívánunk. Szeretettel gratulálunk Szondaki Voltának is, aki 8. osztályban kitűnő tanulmányi eredményt ért el. Gratulálunk Csorba Beatrice-nak, aki jeles tanulmányi eredményt ért el. Beatrice bár a 8 év alatt nem volt mindig jeles vagy kitűnő, de kiemelkedő közösségi munkájáért, kulturális műsorokon való szerepléséért külön természetesen. Gratulálunk Nadácsi Bálintnak kiemelkedő sporttevékenységéért. Bálint nagy dicsőséget szerzett nekünk a Diák Olimpián. Szeretettel gratulálunk Balázs
volt a másik, aki kiemelkedő eredményt ért el a diákolimpián. Hagyomány már, hogy a vallagási ünnepségen a település vezetése is jutalmazza azokat a 8. évfolyamos tanulókat, akik nem csak az iskolának, hanem kiemelkedő munkájukkal településünknek, Alsány községnek is elismerést szereztek. Megkérem hazavinni Szilvási Máriát a jutalmak átadására. Kedves ballagok, mozarikosok! Elérkezett ez a nap, mely egyszerre szól a búcsúról és az ünnepelésről. Ma lezártak egy fontos fejezetet az életekben. Elbúcsúztok iskolátoktól, tanáraitoktól, diáktaitoktól, diáktársaitoktól, az ismerős falaktól, a padoktól, ahol annyi közös élmény, nevetés és olykor közös született. 8 évvel ezelőtt még apró léptekkel, bizonytalanul léptetek az iskola kapuján. Most már magabiztos, fiatal felnőttként álltok készen arra, hogy új utakon járjatok. A tudás, amit megszereztetek, a barátságok, amiket közöttetek, és a tapasztalatok, amiket átéltetek, mind veletek maradnak. Kínálom, hogy a középiskolás évek hozzanak új lehetőséget, új barátokat és sok-sok szép sikert. Ne féljetek hibázni, kérdezni és újra kezdeni, mert minden út, amit választotok, része lesz annak, akik vagytok és akik lesztek. Ne felejtjétek, az iskola mindig visszavár, és mind büszkék leszünk rátok. Ebben a tanévben is voltak, akik kiemelkedő teljesítményükkel, szorgalmukkal és törvénymutató magatartásukkal mindannyiunk tisztelő kirendelhetőtek. Büszkék vagyunk rátok, és kívánjuk, hogy minden álmotok siker koronázza. Gratulálunk Imre Annának a kiemelkedő tanulmányi eredményéért, és Alsány községet végzett közösségi és kulturális tevékenységéért. Vannak diákok, akik nem csak az iskola élet aktív résztvevői, hanem a település szívébé is válik. Anna pontosan ilyen. Nem volt olyan rendezvény, ahol ne találkoztunk volna vele. Hol egy csodaszép versenyt szavalt el. Hol zenei tehetségére varázslat a közönséget. Minden felépésében ott volt a lélek, a szorgalom, és az a különleges kisugárzás, ami igazán emlékezetesítette településeit. Anna nem csak példás tanulmányi eredményeivel, hanem közösségi munkájával, kulturális hozzájárulásával is gazdagította az iskolánkat és településünket. Ő az, akire mindig lehetett számítani, és akire mindig büszkék lehetünk. Köszönjük annak, amit adtál nekünk, és sok sikert kívánunk az előtted álló úthoz. Gratulálok Bertalovics Rebeka kiemelkedő tanulmányi eredményéért és Alsány községet végzett közösségi, kulturális és sporttevékenységéért. A településen Rebeka zenei tehetsége minden alkalommal emelte az események színvonalát. Rebeka nem csak művészi értékkel tűnt ki, hanem kiemelkedő tanulmányi és sporteredményével. Példamutató magatartásával, szorgalmával és kitartásával is. Emellett aktív részvevője volt Alsány község kulturális és sportéletének. Minden alkalommal számíthatunk rá, a segítségre volt szükségünk. Köszönjük Rebeka mindazt, amit Alsányért tettél, és kívánok sok sikert és további sikerekbe gazdag utat jövőben.
kiemelkedő tanulmányi eredményéért, és Harsány községet végzett közösségi, kulturális és sporttevékenységéért. Vannak olyan diákok, akik nem csak az iskola közösség, hanem az egész település biztosítévi válnak. Székely Bence ezek közé tartozik. Kiemelkedő tanulmány eredményével, szorgalmával és kitartásával, példát mutatásainak, de teljesítménye messze túlmutat a tantermeken. Harsány község közösségei kulturális és sportéletének aktív részébe volt az elmúlt években. A település rendezvényeinek állapotszerzőjeként szavatával és zenei előadásával többször is megérintette a közösség szívét. Minden alkalommal, méltósággal és igényességgel képviselte iskoláját és szülőtanját. Köszönjük, Bence, hogy értéket teremtettél Harsány községben, és kívánom, hogy a jövőben is ugyanilyen elhivatottsággal, tehetséggel és emberi értékkel jár tovább az utalat. Köszönjük szépen, polgármester asszony! A mai nap szüleitek ünnepe is. Ők azok, akik odaadó támogatással állnak mögöttetek, és azon fáradoznak, hogy megteremtsék nektek az ideális körülményeket az álmaitok megvalósulásához vezető úton. Mi pedagógusok minden nap tapasztaljuk, hogy minden fáradozás kevésnek bizonyul az iskola részéről, ha nem találkozik azzal a szülői segítséggel, amely féltőn, de ugyanakkor következetesen és fáradhatatlanul egyengeti a megnyugtató gyermeki lépéseket. Tisztelt szülők! Önök ma bizonyára mindannyian büszkék és meghatódva tekintenek gyermekeikre. Az emlékeikben felvillan a 8 évvel ezelőtti kisdiák képe, aki az óvodát elhagyva egy új kihívás felé vette az irányt. Ez az időszak az önök részére is nagy megérettetés volt. A folyamatosan változó gyermeket irányítani, nevelni kellett. Az általános iskolából kilépve már földrajzilag is távolabb kerülnek majd önöktől, de a szüleikre továbbra is nagy szükségük lesz. Szükségük lesz a biztató szóra, a beszélgetésekre, arra, hogy amennyiben igénylik, meghallgassák őket. Azt gondolom, hogy kevésszer ajándék lehetek szülőnek, mint látni felnőni a gyermekét, látni azt, hogy eljutott valahová, és tudni azt, hogy mindaz a sok szeretet, odaadás, következetesség, a kellett szigorúság nem volt hiába való. Köszönöm, hogy gyermekük nevelésének, oktatásának ezt a fontos időszakát rám bízták. Külön szeretném megköszönni a szülői munkaközösség tagjainak az áldozatos munkáját. Szeretném megkérni Balsi Gédát, Szabó Bernát, Anettet, Székenyi Pusztai Krisztinát és Szondári Török Zsuzsát, hogy fáradjanak ki. Néhányan talán úgy érezhetétek, hogy ez a nap sose fog eljönni. Néhányatoknak pedig lehet, hogy túl korán jött el. Talán most is azon tanakodtok, készen álltok-e arra, ami rátok vár. A válasz igen. Ha rátok nézek, reményt láttok a szemetekben egy új,
új világot, melyben kivétel nélkül mindnyájatok számára van hely. Fontos azonban tudnotok, hogy az életetek során mindig tanulnotok kell minden nap, minden helyzet a változásokhoz való alkalmazkodásról szól. Ahhoz, hogy az előttetek álló reményeink szerint nagyon hosszú utat bejárjátok, kívánok hitet, kitartást, kellő önbizalmat, és hogy legyen bennetek elegendő szeretet és türelem önmagatok és mások iránt. Nagyon szép ajándékot kaptam tőletek, melyen az alábbi idézet áll. Nem az számít, hová sorol az élet, hanem az, amit útravalóul kaptunk. Ezért én most útravalóul adom nektek Kázmán Péter gondolatait. Nemes, szép élethez nem kellenek nagy cselekedetek, csupán tiszta szív és sok-sok szeretet. Isten áldjon benneteket, viszontlátásra! Kedves második osztályú diákok, drága gyerekek, kedves szülők, tisztelt tanárokkal. Ritkán beszélek komolyan. Megszokhattátok, hogyha komoly vagyok, akkor baj lehet, általában viccelek. Most mégis komolyan kell beszélni. Évek teltek el, és most eljött az idő, hogy búcsút vegyünk egymástól. Ez alatt a lezárás és az újrakezdés ünneplésétben. Büszkén álltok előttem, hiszen sikeresen zártátok a 8 éves általános iskolai tanulmányaitokat. Büszke vagyok rátok, és örömmel tölt el, hogy a tanítványaim lehettetek. Emlékszem, amikor először léptetek be az osztálytermünkbe, pici, talán kisebb fél év gyerekek voltatok, de szerintem még jobban féltem. Azóta sokat változtatok, fejlődtetek. Megtanultátok az alapvető ismereteket, megerősödött a tudásotok, és megtaláltátok a saját utatokat. Számos élményt szereztetek, közösen nevettetek, játszottatok, és talán néha össze is kaptatok, de mindig megtaláltátok a kiutat a nehézségeitől. Szeretnék megköszönni a szülőknek a támogatást, a bizalmat és a türelmet. Köszönöm a kollégáim munkáját, a fáradhatatlan fáradozásokat, és azt a sok tudást, amit átadtak a diákoknak. Kedves gyerekek, ne felejtjétek el a tanultakat, ne felejtjétek el az itt szerzett barátságokat, és ne féljetek az új kihívások elé nézni. Az életetlen utazás, és ti most egy újabb állomáshoz érkeztetek. Használjátok ki a tudásotokat, a tehetségeteket, és soha ne adjátok fel az álmaitokat. Sok sikert kívánok a középiskolában, és minden jót a jövőben. Most pedig egy kis videóval búcsúzom tőletek. Köszönöm, hogy a tanítványaim lehettek. Viszontlátásra! Ha megkérdeznék, hogy mit nem mondtam el, van-e még szó, amit mondani kell? Van-e még szó, kimondható, ha megkérdeznék? Csak annyit mondanék, köszönöm azt, hogy itt voltál velem. Csak ennyi volt az életem, csak ennyi volt, és nincs tovább, ha megkérdeznék. Csak annyit mondanék, ha még egyszer láthatnám azt, amit egyszer láttam már, kérlek újra, segíts nekem. Ha még egyszer itt lennél, símogatnám, mint a szél. Nélküle nem érezhetem, bárki mondja, el ne hidd. Hiába volt a sok beszél a szívedben,
őrizd tovább, és el ne hagyd senkiért. Ha megkérdeznéd, hogy mit nem mondtam el, van-e még szó, amit mondani kell? Van-e még szó, kimondható, ha megkérdeznéd? Csak annyit mondanék, ha még egyszer láthatnám azt, amit egyszer láttam már. Kérlek újra, segíts nekem, ha még egyszer itt lennék, símogatnám, mint a szél. Nélküle nem érezhetem, bárki mondja, el ne hidd. Hiába volt a sok beszéd a szívedben, őrizd tovább, és el ne hagyd senkiért. Bárki jönne, aki helyemre lép, mondd el neki, milyen szép volt a nyár. A szívedben égjen a láng, égjen a tűz még tovább. Ha még egyszer láthatnám azt, amit egyszer láttam már. Ha még egyszer itt lennék, símogatnám, mint a szél. Ha még egyszer láthatnám, ha még egyszer itt lennék,
Tarisznyámat felveszem, útra kelek. Magammal viszem az emléket, a közösen átjelt elmélyeket, a könnyeket, a nevetéseket, a beszólásokat, az öleléseket, a hajnali parton beszélgetéseket. Magammal viszek titeket, barátokat, szerelmeket, a szívben visett érzéseket, a szétéphetetlen kötelékeket. Köszönöm az elmúlt éveket, köszönöm az örök perceket. És most mennem kell, útra kelek. Viszlát, cimborák, Isten veletek!